Tihanyban vagyunk, 2023-as atlétikai világbajnokságot felvezető Hősök tere kampány első rendezvényén. Azt a célt tűztük ki magunk elé, hogy megmozgassuk Magyarországot. 37 olyan sportesemény van, amihez csatlakoztunk, és akik ezeken a rendezvényeken elindulnak, őket hétköznapi hősnek tekintjük, és féláron nézhetik meg majd a szuperhősöket az atlétikai központban. Gyönyörű volt a helyszín, végig láttuk felfele a Balatont, csodás volt. Szuper volt. Nagyobb sára számítottam egy kicsit, de abszolút futható volt. Ide mindig szeretek jönni, nyáron is, vagy őszi tihanyi versenyekre, meg a télire is. Imádom ezeket a terepversenyeket, mert egyszerűen a terep az a legjobb része a futásnak.